filmet támogatta a Nemzeti Kulturális Alap. Az Agrárminisztérium. A film a MÁV Zrt. Együttműködésével készült. Hallgass végig, hadd fejezzem már be. Mondjad. Csak annyit akarok, hogyha nincsenek kumbéleik, nincsenek a De kommunisták. ez nem igaz. Ezért ott történt, hogy aláírtuk a szerződést, tehát itt ment Nem el az kellett egész, volna. nem kellett volna, a törököknek sikerült, Így van. nekünk meg Jól nem, van, meg jól nem. van. Jézusom! Mert nekik egy fronton. Na, akkor nézzük meg, hogy is volt ez. Párizs mellett van egy kastély, ahol egy nemzet 100 éve akkora pofont kapott, hogy máig nem felejtett el. 1920. június 4-én írta alá Magyarország azt a szerződést, amivel elvették területének és lakosságának 2/3. A Nagy Trianon kastélyban egy olyan békét kényszerítettek rá, amely végül békét pont nem, csak konfliktusokat hozott. De mégis hogy? Miért jutottunk el idáig? Milyen hatással volt ez Magyarországra és Közép-Európára? 100 év után hogyan viszonyulhat egy nemzet ekkora traumához? A szíved dobogó kő, te vagy a király a hágon. Látod a lobogót fönn, ahogy a világot járom. Ott vagy a rokonok közt, te vagy a lakat a számon, amikor elakad, ahogy az emlékképek úsznak a tájon. ...1914, a boldog békeidők utolsó hónapjai. Magyarország ekkor az osztrák-magyar monarchia része. Egy dinamikusan fejlődő, sok nemzetiségű ország Közép-Európában, a Kárpát-medencében. Első Ferenc József birodalmában 12 nemzetiség élt együtt. 10 millió magyar, 12 millió németajkú, 6,5 millió cseh, 5 millió szerb-horvát, 5 millió lengyel, 3 millió román és még rengeteg más nép, összesen 51 millió állampolgár alkotta a dualista államot. Oroszország után Európa legnagyobb, legsokszínűbb és harmadik legnépesebb államszövetsége. Magyarország pedig nemrég ünnepelte 1000 éve fennálló államiságát. A magyarok utolsó hullámai a 9. század végén érkeztek meg a Kárpát-medencébe. 1000-ben az első magyar keresztény király, Szent István már koronát kapott a pápától. Ezt követően Magyarország 500 éven keresztül nem csak független, megkerülhetetlen hatalom volt Közép-Európában, hanem a 14. századtól a kereszténység védőbástyája. Az ország többször sikeresen hadat viselt a török csapatok ellen, visszaverve az Oszmán Birodalom előrenyomulását. Azonban a 16. századra Magyarország meggyengült, és már nem tudta feltartóztatni a törököt. Az ország egyik része az Oszmán Birodalom uralma alá, a másik pedig a Habsburgok karjai közé került. A keleti országrész, Erdély így 2 tűz közé esett. Magyarország közel 1,5 évszázadig 3 részre szakadt. A Szent Liga közreműködésével sikerült 1699-re kiűzni a törököket az ország csaknem teljes területéről. A nyugati segítségnek azonban ára volt. Magyarországot és Erdélyt az osztrákok meghódított országként, félgyarmati területként kezelték. A hivatalos nyelv a német volt, és az országot kinevezték a birodalom élés kamrájának, ami hátráltatta a magyar ipar fejlődését. Az európai trendekkel ellentétben Magyarország feudalista agrárország maradt. 1800-as évek közepén egész Európán végig söpört a változás szele. Nem volt ez másképp Magyarországon sem. Pesten 1848. márciusában a magyar politikai elit végre saját kormányt és alkotmányt követelt. De Ferenc József császár megtagadta az alkotmányos reformokat, így kezdetét vette a véres harc. Szlovákok, lengyelek, olaszok, örmények, russzinok segítették a magyar szabadságot. Ám az utolsó pillanatban az orosz birodalom félve a dominó elvtől közbeavatkozott. Térdre kényszerítve ezzel a szabadságharcot. A Habsburgok kegyetlenül megtorolták a magyarok felkelését, de ekkor már kibújt a szellem a palackból.
1849 után nem kerül például megkoronázásra első Ferenc József. Magyar állami jogi értelemben ő nem király, hanem tulajdonképpen csak egy zsarnok Magyarországon. És ez okozza azt, hogy az 1850-es években a magyar társadalom részére egy passzív ellenállás jelentkezik. Próbálták gyakorlatilag mai szóval éve megtrollkodni ezt a rendszert, adóelkerüléseket tettek, és egyáltalán aki a hazugdolgok szolgáltatják, valamint magyar elvállalta, az közmegvetés tárgya lett. Ez annyira sikeres magatartás volt, hogy az osztrákok is felismerték, hogy valamit változtatni kell. Közel 20 év abszolutista kormányzást követően 1867-ben sor került a kiegyezésre. Magyarország visszanyerte szinte teljes szuverenitását. Ausztria és Magyarország hadügye, külügye és az tárcákat finanszírozó pénzügye közös volt ugyan, de az ország önálló parlamenttel és kormánnyal rendelkezett. A Habsburg Birodalomból osztrák-magyar monarchia lett, a fejlődésnek pedig már semmi nem szabhatott gátat. Österreich-Ungarn war im Vergleich im 19. Jahrhundert sicher wirtschaftlich weniger stark als andere europäische Länder, aber sie haben ganz bestimmt aufgeholt bis 1914. Es stieg die Wirtschaftskraft, die Alphabetisierungsrate und war weltberühmt auf jeden Fall für seine reiche Kultur. Magyarország elmaradott agrárországból egy fejlődő, iparosodott, igazi 20. századi államra kezdett hasonlítani. A birodalom éléskamrájában már nem csak búza, hanem gyárak, üzemek is kinőttek a földből. Lassan sikerült behozni a több évszázados lemaradást a nyugattal szemben. Az ország növekvő gazdasági teljesítményét az egyre gyarapodó infrastruktúra igyekezett támogatni. A magyar államvasutak, vagyis a MÁV, 1914-re több mint 21 000 kilométer vasútvonalat és 1500 állomást épített. A magyar honfoglalás ezredik évfordulójára, 1896-ra Budapest már egyértelműen világvárossá vált. Lakossága elérte a 700 000-et, és olyan csodálatos épületek készültek el, mint a Szent István bazilika, az Országház, a Halászbástya, vagy az Andrássy út alatt futó föld alatti, amely a második volt a világon. Ez a több évtizedes fejlődés a mai napig meghatározza a főváros arculatát. De nem csak Budapest épült. Debrecenben 1884-ben indult meg a monarchia első városi gőzvasútja. Sőt, Temesváron ugyanebben az évben bevezették az európai kontinens első elektromos közvilágítását. 1897-ben ott tartott az ország, hogy szinte egy időben adták át Miskolc és Bécs elektromos villamosát. Úgy tűnt, minden szép és jó. Nem hiába hívták ezt az időszakot boldog békeidőnek. De az 1910-es évekre Európa újra forrongani kezdett. A nagyhatalmi ellentétek elkerülhetetlenné tették a robbanást. A történelem legnagyobb fegyveres összecsapása bármikor bekövetkezhetett. ...1914. június 28-án Ferenc József unokaöccsét, a monarchia trónörökösét, Ferenc Ferdinándot lelőtték Szarajevóban. Az elkövető egy boszniai szerb, Gavrilo Princip volt. Magyarország ekkor még nem tudta, de sorsa megpecsételődött. A történet Szerbiával kezdődött, ugyanis magának követelte Boszniát. Miért? Hogy a török kiűzése után létrehozza a nagy szerb államot. De 1908 óta a monarchia tartotta Boszniát gyámság alatt. Mi pedig az osztrákokkal a közös külpolitika miatt két tűz közé kerültünk. Amíg osztrák félről ott állt a kérdés, hadat üzenjene Szerbiának megbosszulva a trónörököst, addig Tisza István magyar miniszterelnök érezte, hogy a történelem ismétli önmagát. Tisza tartott tőle, hogy egy ilyen össze-európai háborúból a monarchia rosszul fog kikerülni, hiszen gyakorlatilag a monarchia az összes szomszédos államával, leszámítva Németországot, illetve Svájcot, ambivalens viszonyban volt. Attól tartott, hogy ezek az erők szét fogják feszíteni a monarchiát. Tisza nem akarta ezt a háborút, reménykedett.
A szarajevói gyilkosság után eszem ágával sem volt azt hinni, hogy ebből háborúnak kell következnie, írta erről később. Tudta, hogy a magyarok csak veszíthetnek vele. Ereje a német és osztrák császáréhoz képest azonban nem volt túl sok. Csak az időt tudta húzni. Ha tovább ellenkezik, akkor egyszerűen leváltották volna, és akkor egy másik politikus következik helyette. Felismerte azt, hogy milyen veszélyek fenyegetik a történeti Magyarországot, német-osztrák szövetségre épített. Ez nem egy alaptalan elképzelés volt, hanem nagyon komoly politikai realitás. 18 nyaráig úgy tűnik, hogy a központi hatalmak meg fogják nyerni ezt a háborút. Végül 14. július 28-án a monarchia hadat üzent Szerbiának. Az ürügyet kihasználva 2 hét alatt Európa szinte minden országa hadba lépett egymással, valamilyen méltányolhatónak tartott okkal. Jellemző volt azonban, hogy hamarabb foglalta el Japán német gyarmatokat, mint hogy a casus bellinek tartott Szerbia fővárosát a központi hatalmak megszállják. A bábuk a sakktáblára 2 nagyszövetségi rendszer mentén sorakoztak föl. Az egyik oldalon a központi hatalmak álltak, Németország, Olaszország, Törökország, Bulgária, Románia és az osztrák-magyar monarchia. Az Antant soraiban pedig Franciaország, Nagy-Britannia, Szerbia, Oroszország és Japán. Olaszország és Románia később a háború során oldalt váltott. Mindkét fél kezdetben egy rövid háborút vizionált. A német császár így indította útnak embereit a frontra. Mire a falevelek lehullanak, de ezt mindenki ismeri. A 4 éven át tartó, soha nem látott pusztítás magyar oldalát azonban csak kevesen. A háború során majd minden szomszédunkkal hadban álltunk. Szerbiával, Oroszországgal, Romániával, de még azzal az Olaszországgal is, akinek szabadságáért több ezer magyar harcolt pár évvel ezelőtt. A monarchia 9 millió katonát mozgósított. Közülük 3,5 millió magyar harcolt leginkább az olasz és orosz frontokon. Premisül, Doberdó, Isonzó a háború legtragikusabb helyszínei. A katonák közül több mint 1,5 millióan estek el, legalább 3-szor ennyien megsebesültek, illetve több 100 000 hadifogoly sohasem ért haza. Végül 18. november 11-én a központi hatalmak kapituláltak. Az Antant országai elkezdhették Európát a saját ízlésükre igazítani. A háború végére Európa teljesen kimerült. Voltak, akik talpra álltak, de a monarchia mind gazdaságilag, mind társadalmilag teljesen padlóra került. És ezt Európa etnikailag legsokszínűbb országa nem élhette túl. A monarchia népei megérezték az új idők szelét. Függetlenséget akartak. A birodalom uralkodója 4. Károly kénytelen volt engedni, hogy minden nép saját nemzeti tanácsot alakítson. Prágában gyorsan kikiáltották a csehszlovák államot. A horvátok és szlovének úgy döntöttek, kilépnek, és a szerbekkel egyesülve Zágrábban megalakult a szerb-horvát-szlovén királyság. 4. Károly még székhelyén Bécsben is elvesztette az irányítást. A monarchia magja Ausztria is kikiáltotta függetlenségét. Magyarország kisebbségei most látták elérkezettnek az időt, hogy elszakadjanak. To znamená, že Slováci ku Čechom, ale aj Rusíni ku Čechom, Rumúni k Rumúnom za Karpatami a tak ďalej. Nečinnosť maďarských politických elít spôsobila rozpad z tohoto štátneho útvaru. Magyarországon Tisza István 1918. október 17-én kijelentette az országgyűlésben, ezt a háborút elvesztettük. Nem sokkal később az ország vezetői kimondták a Reálunió felbomlását. Az ország számára ezután bekövetkezett a káosz. Az elégedetlen tömegek Budapesten is tüntetésekbe kezdtek. Október 28-án kitört az őszi rózsás forradalom. A háborúból kiábrándult veteránok az ellenzék vezérét, a pacifista Károly Mihályt követelték miniszterelnöknek.
A forradalom pár nappal később, október 31-én véget ért. 4. Károly engedett a nyomásnak, és kinevezte Károlyt. Ugyanezen a napon mindmáig tisztázatlan körülmények között otthonában nagyon lőtték Tisza Istvánt. Az összes gyilkost nem sikerült kideríteni, hiszen a károlyi korszak időszakában abszolút nem nyomoztak utánuk. Nem valószínű, hogy az összes vádlottat a bíróság elé tudtak állítani, és nagyon sokan meg is menekültek, mert a Szovjetunió kikérte őket, és aztán így menedékjogot kaptak. 18. november 16-án Magyarország a monarchiában utolsóként kiáltotta ki függetlenedését az osztrákoktól, visszanyerve ezzel teljes alkotmányos függetlenségét közel 400 év után. A Károly kabinet sok tekintetben meghaladta korát. A háború utáni nyomor dacára számos szociális reformmal próbálkozott, még a 8 órás munkanap bevezetését is tervezték. Károly Mihály mindvégig megmaradt egy ilyen amatőr, hobbiból politizáló személynek, nem volt kiforrott programja, radikálisan liberális politikus volt. Azokat a reformokat, amiket az osztrák-magyar monarchia nem volt hajlandó megvalósítani, azokat akarja egyik pillanatra másikra bevezetni. Nem hiába tűnt eleinte a jövő emberének. Azonban külpolitikája maga volt a katasztrófa. Mikor a szomszédos országok támadása egyre nagyobb fenyegetésé kezdett válni, Károly egyik minisztere meglepő kijelentést tett. A frontharcosoknak szinte arcúcsapásként számított az a kijelentése Linder Béla hadügyminiszternek, amikor november 2-án erősen alkoholos állapotban kijelentette, hogy nem akarok több katonát látni. Ez olyan, mintha egy pénzügyminiszter azt mondta volna, nem akarok több pénzt látni, a földművelési miniszter nem akar több földet látni. Linder nem is maradt sokáig a helyén. Mintha a magyar kormányzat egyenesen buzdította volna a szomszédos országokat, hogy támadásba lendüljenek. Amíg Kemal Atatürk Törökországa önvédelemre és igazságosabb határok újratárgyalására kezdett felkészülni, addig a háború ellenes hangulat és a Károlyi kabinet felgyorsította a magyar hadsereg bomlását. A cseh, szerb és román csapatok 18 novemberétől el is kezdték az ország megszállását, megsértve ezzel a kijelölt határokat. 19 elejére az ország több mint fele már megszállás alatt állt. A szomszédos országok bevonulását az Antant nemhogy megpróbálta volna megállítani, kifejezetten támogatták azt. Újabb és újabb ideiglenes határokat húztak Magyarország számára, amit senki nem tartott be, csak Magyarország. Ám 19. március 20-án már Károlyival is szembe jött a valóság, az úgynevezett Vix jegyzék formájában. Ebben az Antant megszabta a magyar erőknek, meddig kell visszavonulni a keleten, feladva ezzel az országot egészen a Tisza vonaláig. Ezt már Károlynak is nehéz volt lenyelnie. A Vix jegyzéket azért volt kénytelen Károly elutasítani, mert ez tulajdonképpen az addigi külpolitikájának a csődjét jelentette. Kezdetben bízott az Antant ígéreteiben, másrésztől pedig félt a magyar katonatisztektől, hogy esetleg azok katonai diktatúrát vezetnek be. Károly érezte, hogy baj van. Már Magyarország megszűnése volt a tét. Elmondott egy-két lánglelkületű beszédet ugyan, de ezeket tartalommozgósítás nem követte, viszont lemondott. Károlyi döntésképtelen helyzetbe kerül, jobb hiány a szociáldemokratákat bízza meg kormányzással, akik a háta mögött összejátszanak az egyébként rendőrgyilkosság miatt börtönben tartott kommunista vezetőkkel, és megpucsolják Károlyit. Mindmáig nem lehet tudni, hogy most tényleg lemondott, vagy lemondatták. Minden esetre ő ez ellen abszolút nem tiltakozik, ezt a magyar lakosság szó nélkül tudomásul veszi. Senki nem siratja meg, hogy ő most már nem köztársasági elnök. Szép lassan, csendesen távozik az országból. A kommunisták nem tétlenkedtek. Még aznap, március 21-én kikiáltották a tanácsköztársaságot, bevezetve ezzel a proletár diktatúrát. A 133 napig tartó kommunizmus elől sokan elmenekültek. Az erdélyi születésű Kun Béla Moszkvából egy nagy halompénzzel tért haza, hogy a kommunizmus nyugaton is megvethesse a lábát. Kun Bélának nagyon érdekes pályafutása volt. Oroszországban nagyon hamar hadifogságba kerül, kapcsolatot teremt az ottani bolsevikokkal, sőt Lenin közvetlen környezetébe kerül, főbb ideológiai elveket, meg elképzeléseket átadtak nekik. Azt a feladatot kapta, hogy nagyon sok pénzzel felfegyverkezve, Magyarországra érkezve, itt is alakítsák ki a kommunista diktatúrát. Az Antant országok eddig attól tartottak, hogy nem büntetik meg eléggé Magyarországot. A kommunista hatalom átvétel után pedig már attól, nehogy tovább terjedjen az ideológia nyugatra.
Számukra a lényeg így is úgy is az volt. A megszálló csapatok nyomuljanak csak tovább. A sors fintora, hogy miközben a megmaradt Magyarország a kommunista terrort érte épp át, mégis egyedül az internacionalista Kumbéláig döntöttek a határok megvédése mellett. 19 májusában a Magyar Vörös Hadsereg benyomult Felvidékre és visszaverte a csehszlovák haderőt. Ez mindenkit meglepett, még a kommunistákat is. Nagyon sokan szerették volna megvédeni a magyar határokat, ezért sok hazafias érzésű tiszt és katona jelentkezett annak ellenére, hogy vörös zászlók alatt kellett vonulniuk, a magyar zászlót nem is használhatták. Azért mennek a Felvidék felé, és nem Erdély fele például, mert ott akarnak találkozni a szovjet haderővel és egyesülni vele, és ezáltal ugye megvédeni a tanácsköztársaságot. Az Antant taktikát váltott. Mikor Párizsban már elkezdődtek a háborút lezáró béketárgyalások, a magyar kormányt egyszerűen nem hívták meg. A magyar kommunisták bízva abban, hogy ők is asztalhoz ülhetnek, ergo elismerik a hatalmukat, kompromisszumra kényszerültek. Mikor tehát az Antant rosszalását fejezte ki a magyar katonai sikerek nyomán, Kumbéla úgy döntött, eleget tesz a követeléseknek. Az alku az volt, hogy a magyar katonák visszavonulnak a Felvidékről, hogy cserébe a románok ugyanezt tegyék az ország keleti felével. De most sem így történt. 1918. novembere óta másodszorra verték át a magyar kormányt. Ráadásul a jól működő magyar hadsereg a visszavonulás miatt égtelen haragra gerjedt. Lázadást tört ki. Románia nem tétlenkedett kihasználni a káoszt, azonnal megindultak Budapest felé elfoglalni a megmaradt Magyarországot. A kommunisták pedig gyorsan menekülőre fogták. Egyszerűen már nem volt olyan szükségleti cikk, amit ki tudtak volna már osztani, nem volt mit elvenni az emberektől. Amikor Kumbéláig menekülnek a pályaudvaron keresztül Ausztriába, akkor már a tüntető tömeg meg akarja őket lincselni. Annyira haragszik rá Budapest népe. Így esett, hogy Budapest 19. augusztusában román megszállás alá került. Elkezdődött a főváros és az ország kifosztása. Ez azonban már az Antantnál is kiverte a biztosítékot. Budapest túlságosan szem előtt volt ahhoz, hogy a világ a román katonák álmokfutását ne vegye észre. Mind a mai napig az Erdély, de általában a román közvéleményben is úgy jelenik meg, hogy hát ők végül is Európa megmentői, mert hogy a kommunizmustól, a szélsőségességtől, a káosztól mentették meg Közép-Európát, és ők így interpretálják azt, hogy végül is kifosztották Budapestet. Mert gyakorlatilag ez történt, tehát mindent elvisz a román hadsereg, az irodai eszközöket, a titkárnőt, a fogast, mindent. A Magyar Nemzeti Múzeum kifosztását például a Nemzetközi Békebizottság amerikai tagja Harry Hilt Bentholz akadályozta meg. Már felvonultak a megrakásra váró teherautók, amikor Bentholz az utolsó pillanatban a lovagló pálcájával kizavarta a román katonákat és lepecsételtette a múzeum bejáratát. A románok szeptemberre a teljes országot elfoglalták, a Balaton környékét leszámítva. Ennek oka az volt, hogy Siófokon állomásozott az egyetlen még működő magyar haderő, Horthy Miklós vezetésével. Az egykori tengerésztiszt már elfogadható vezetőnek számított az Antant szemében. Horthy, amikor megérkezik Budapestre, fehér lovon azt mondja, hogy helyre kell állítani Magyarországot, vissza kell szerezni azokat a területeket, amiket elvesztettünk, és akkoriban a magyar lakosságnak a legnagyobb része ebben őt támogatta. 19 végére a románok elhagyták az új magyar határokat. Horthy 6 kormány és 4 államforma után megszilárdította végül a hatalmat, amelyet már az Antant is elismert. Majdnem egy évvel a párizsi béketárgyalások kezdete után végre Magyarország is asztalhoz ülhetett. Thomas Woodrow Wilson. Az Egyesült Államok 28. elnökének híres 14 pontja a világ szerencsésebb történelmű felén jelent is valamit. Többnyire a nagy háború utáni idealista rendező elveket, melyek célja az volt, hogy soha többé ne történhessen világégés. Wilson tervei közt szerepelt a fegyverkezés mérséklése, a népek önrendelkezési joga, illetve a diplomácia nyíltabbá tétele. Valójában az Amerikai Egyesült Államok háborús hadicéljait összegezte és fogalmazta meg. Valójában egy olyan kínálati lista volt, amit mindenki úgy értelmezett, ahogyan éppen akart.
1920. januárjában, mikor a magyar békedelegáció végre elindulhatott Párizsba, Apponyi Albert, a küldöttség vezetője még bízott a wilsoni elvekben. Elhitte, hogy nem lesz kettős mérce a magyarokkal szemben. A győztes államok eleinte nem voltak egységesek Magyarországgal kapcsolatban, ráadásul igen keveset is tudtak a Kárpát-medence viszonyairól. Lloyd George brit miniszterelnök például egyszer megkérdezte, hogy a szerbek és a horvátok ugyanazt a nyelvet beszélik-e. A franciák mindenképp egy új, erős keleti államot akartak létrehozni, ami megállítja majd a kommunizmus nyugatra terjedését. Ez lett Románia. A britek a német hatalom visszaszorítása mellett Szerbia jutalmazását erőltették. Mindenki azt gondolta, ezek a köztes államok majd fel tudják fogni a keletről jövő veszélyt, meg fel fogják tudni fogni a nyugatról jövő veszélyt, tehát a német veszélyt. Hát nem kellett hozzá 20 év, kiderült, hogy ez egyik sem működött. A magyar békedelegáció, amilyen lassan jutott el a várva várt asztalig, olyan gyorsan döbbent rá, az új határokat már rég meghúzták. Őket csak statisztálni hívták oda. A határok kérdésében rólunk döntöttek, de nélkülünk. Meg se hallgatták a tárgyalások során a magyar felet. Valójában a magyar békedelegációnak egyetlen feladata volt, nevezetesen, hogy január 15-én átvegye a békeszerződés tervezetet, de valójában érdemi változtatás nem következett be. Becsületből megpróbálták ugyan a lehetetlent érvekkel, térképekkel, de még Apponyi 4 órás beszéde sem hatotta meg a bizottságot. Az Apponyi által felsorolt érvek között a legerősebb, a legütősebb az volt, hogy magyarok millióit fogják elcsatolni, és csatolják át őket idegen országhoz, idegen területekre. A másik érvrendszer az a történeti érvrendszer. 1000 éves államiságnak a szétzúzásáról van szó, amely évszázadokon keresztül a délről és a keletről jövő Európát veszélyeztető fenyegetést feltartóztatta. A nemzetállamok létrejötte volt a wilsoni elvek koronaékszere. Logikája szerint minden nép saját országban vagy autonómiában élhet, elkerülve így az etnikai feszültségeket. A valóságban ez a magyarokra nem vonatkozott. Az Antant magától egy árva népszavazást sem engedélyezett, nem úgy a főbűnös Németországnak. Később kiderült, hogy az új államok a büntetésen túl főleg gazdasági szempontokkal érveltek. És ezen belül is volt még egy aduászuk, a vasút. A gazdasági érdekeltségek esetében különös szempontú vasútvonalakat, azokat az utódállamokhoz csatolták. Ezek prioritások voltak a határ megállapítása során. Itt van például a Szeged-Pécs összeköttetés. Szabadkán keresztül alakították ezt ki a dualizmus időszakában, ezt most szépen elvágták. A mai napig is a Pécs és a Szeged közti vasúti összeköttetés nincs rendezve. Amikor Aponyék készhez kapták a szerződést, komolyan felmerült bennük, hogy elutasítják azt. De ennek sok realitása nem volt. Magyarország nincs abban a katonai helyzetben, hogy a szomszédai által egy körkörös katonai támadásnak ellen tudjon állni. Végül 1920. június 4-én délután fél 5-kor a magyar kormány 2 tagja aláírta a trianoni békeszerződést. Egy szó nélkül távoztak. A trianoni béke alapjaiban rázta meg a magyarok millióit. A történelem során nem sok népet haláztak meg így. A békediktátum megcsonkította és adós sorba küldte az országot. A trianoni békeszerződés értelmében a 282 000 négyzetkilométeres Magyarország területe egyharmadára zsugorodott össze. Csak Románia többet kapott, mint amekkora a trianoni Magyarország maradt. A 20 milliós Magyarország 7 millió lakost számláló kisállammá vált, ráadásul 3,3 millió magyar rekedt az anyaországon kívülre. Úgy lett nemzetállam, hogy a magyarság harmada nem volt a nemzetállam része. És létrejött az Antant kicsimása, a Kisantant. A gazdaságilag megnyomorított Magyarországra egy jól felfegyverzett katonai tömb vigyázott, nehogy revíziós törekvésekbe kezdjen.
Franche d'Esperi francia tábornoknál ezt senki sem foglalhatta volna jobban össze. Az önök országában elnyomták azokat, akik nem voltak magyarok. Most megkapták a cseheket, a szlovákokat, a románokat, a jugoszlávokat ellenségnek. Ezeket az embereket a markomban tartom. Csak jelt kell adnom, és önök el lesznek pusztítva. A Kisantantnak több mint 600 000 katonája volt együttesen, még Magyarországnak a trianoni megkötések miatt alig 35 000. Nem volt könnyű innen talpra állni. A Kisantant mindeközben szélvész gyorsan formálta saját képére a megszerzett területeket. Hiába fektetett nagy hangsúlyt a wilsoni elvekkel takarozó békeszerződés a kisebbségek jogainak védelmére, ebből nagyjából semmi sem valósult meg. Nem volt könnyű eldönteni akkoriban, ki bánt rosszabbul a kisebbségeivel. Csehszlovákiában az etnikai számokkal próbáltak úgy trükközni, hogy a magyarság jelentéktelennek tűnjön. Každopádne Československá republika bola zakladaná ako liberálny demokratický štát, ktorý garantoval menšinové práva príslušníkom menšín. To znamená, že v každej obci, kde bola kvalifikovaná menšina 20%, mohli používať svoj jazyk ako úradný, oficiálny štátny jazyk. To znamená, že napríklad v ščítaní obyvateľstva bola zavedená ščítacia kategória židovská, a aby Židia vo veľkých mestách, ako napríklad v Bratislave, v Košiciach, v Užhorode, sa mohli prihlasovať k židovskej národnosti a tým pádom počet Maďarov v týchto mestách klesol pod 20% a jednoducho tu už s maďarčinou nevybavili ani jeden úradný list po roku 1930. Erdélyben több mint 1,5 millió magyar találta magát egyik napról a másikra a Román Királyságban, ahol sokféle módszerrel próbálták a számukat csökkenteni. Jogfosztások vannak, például a katonai közigazgatás évei alatt lényegében nem működhet a szabad sajtó, helyi autonómiákról hallani se lehet, a magyar nyelv használata a közigazgatásban tiltottá válik, majd 1921-ben megvalósul az agrárreform, ami tulajdonképpen az erdélyi magyarság kisemmizését fogja jelenteni. A Vajdaság lett a szerb-horvát-szlovén királyság legfejlettebb vidéke, sok termőfölddel, iparral. Ezt az új állam ki is használta. U završetku Prvog svjetskog rata krajevi nekadašnje Južne Ugarske, današnje Vojvodine, postali su deo jedinstvene kraljevine Srba, Hrvata i Slovenaca koja je bila konstituisana kao unitarna država, dakle nije postala nikakva autonomija. Budući da su ti krajevi bili izuzetno bogati, a cijela država bila prilično siromašna, onda je ona služila kao izvor dodatnih prihoda državnoj vlasti, tako da je prilično osiromašila u tom periodu. Vojvodine. I naravno sa formiranjem nove države oni postaju manjina. Znači, i to automatski znači rušenje svih mogućih prava, a i prekidanje granice znači i ekonomska blokada. Znači nema više komunikacije sa onim što je nekad bila matica zemlje. Nem csoda, hogy az elcsatolt területekről több mint 400 000 magyar menekült át az anyaországba, hátrahagyva mindent, hogy az életüket mentsék. Mivel Magyarország romokban hevert, jobb hiány az emberek üres vasúti kocsikban éltek. Évekig. Akik nem tették le a hűségesküt valamelyik utódállamra, azok megfosztottak a munkájuktól. Földön futóvá váltak. Azért, mert magyarok maradtak. Számukra egyetlen lehetőség kínálkozott visszatelepülni a trianoni Magyarország területére. Viszont nem volt annyi állás, nem volt annyi lakhatási lehetőség, ami 400 000 embert el tudott volna helyezni. Ezért különböző rendezőpályaudvarokon éveken keresztül ott éltek, vagonokban, nyomorúságos körülmények között. A történelem egyik legszemtelenebb momentuma Ausztriáé volt. Alig 5 évvel azelőtt Bécs még vesztes háborúba rángatta bele a magyarokat. Párizsban már területi igénnyel lépett fel a győztes hatalmak asztalánál, akik erre rá is bólintottak. Ausztria lett az egyetlen nagyjából, ami egy egységes nemzetállam képét mutatta, főleg azután, hogy az elcsatolt őrvidék néhány településén, köztük a 40 000 lakosú Sopronban népszavazást engedélyeztek, tehát kisebb csoda történt. De ehhez kellett egy kis ráhatás.
Egy hazafias katonákból és napszámosokból álló csoport úgy döntött, ők nem engedik, hogy az osztrákok bevonuljanak az ország nyugati részére. A Rongyos Gárda valójában egy irreguláris katonai szerveződés volt. A magyar kormányzat hivatalosan nem támogatta, nem is támogathatta őket, de ez nem jelentette azt, hogy informális módon ez ne következett volna mégiscsak be. Ennek köszönhetően Sopron és környéke önmaga dönthetett sorsáról. Az eseményt óriási figyelem és részvétel kísérte. A 27 000 szavazásra jogosult 89%-a adta le voksát, közel 2/3 ragaszkodott Magyarországhoz. A számok alapján úgy tűnik, nem csak a magyarok akartak maradni. Jene, eben das heutige Burgenland, haben immer ihre Waren verkauft in Wien, in Niederösterreich. Alle, die mehr im Osten waren, hatten einfach Angst, weil Österreich war schon klar abzusehen, dass die wirtschaftliche Lage wesentlich schlechter sein wird nach dem Krieg als in Ungarn. Und dadurch kann man sagen, dass viele wahrscheinlich auch für Ungarn gestimmt haben, die deutschsprachig waren oder Kroaten waren, weil sie gesagt haben, in Österreich werden wir nie eine Arbeit finden, aber in Ungarn vielleicht leichter. Also es ist sehr oft, hat es nichts mit Nationalismus zu tun, sondern mit rein wirtschaftlichen Fragen. Nem csak Sopron és a Rongyos Gárda lépett a tettek mezejére. Pongrácz Dániel így írt Kercaszomorról. 1920. augusztus 1-én fegyveres felkelés tört ki a megszállók ellen. Ezen a napon a Kerca községben állomásozó határőr kirendeltség vezetőjével, Rankai József hadnaggyal az élen a hozzá beosztott 17 határőr, továbbá hozzájuk csatlakozó szomoróci és kercai férfiak a megszállt Szomoróc községből fegyveresen kiűzték a megszálló katonaságot a Trianonban megállapított határon túlra. Volt egy falu, amely amikor úgy látszott, hogy minden elveszett, felkelt és elzavarta a hódítókat, megmentve ezzel a falu és az ország becsületét. Később ugyan visszatértek a túlerőben lévő szerb, horvát, szlovén katonák, és visszafoglalták Szomorócot. A határmegállapító bizottság ritka kivételként Szomorócot 22. február 9-én visszaadta Magyarországnak. De olyan is megesett, amikor a magyar lakosság és katonaság saját kormánya kifejezett tiltása ellenére szállt szembe a trianoni döntéssel. Kicsit áttolták a határvonalat. Eduárd Benes csehszlovák külügyminiszter, amikor érezte, hogy Károly Mihály Magyarországa összeomlott, kiadta a parancsot. A kijelöltől is sokkal délebbre hatoljanak előre. Így vonultak be Balassagyarmatra is, amit sorsára hagyott a magyar kormány. Alig pár nap alatt a csehszlovákok kirúgták állásaiból a magyarokat. Ekkor azonban a megyeházán titokban összeülő vasutasok, postások, tanárok eldöntötték, hogy nem fognak felesküdni Csehszlovákiára. Kiűzik a megszállókat, lesz, ami lesz. Titokban kapcsolatba léptek a közelben állomásozó Vizi Zsigmond vezette gyalogezreddel. 28 havi harctéri szolgálati időm alatt sok véres küzdelmen estem keresztül, tény azonban, hogy a balassagyarmati küzdelem szántotta legmélyebb barázdát lelkemben. Talán azért van ez így, mert a beosztott tiszt parancsra cselekszik. Itt azonban tudtuk, hogy minden felső parancs nélkül, sőt a várható parancsot figyelmen kívül hagyva kell eljárnunk, ha a magyar katona régi híréhez akarunk méltók maradni. Így emlékezett vissza 19. január 29-éről az első világháború veteránja, Vizi Zsigmond százados. Egy napig folytak a harcok, amikor megérkezett egy géppuskás alakulat, eldöntve ezzel a csata sorsát, felszabadítva a várost. Balassagyarmat tehát történelmet írt, és a legbátrabb magyar város lett. Dacolt a sorsával. Visszafoglalta magát. Vannak a történelemnek sötét, elhallgatott részei is. 19 áprilisában a románok áttörték az Antant által felállított demarkációs vonalakat, így az egyetlen harcképes magyar erő, a székely hadosztály is kénytelen volt visszavonulni, magára hagyva számos magyar szigetet. Megtelt Tárkány a szomszédos román falvak népeivel. Mit akarnak tőlünk? Kérdezte tőlük nagyapám, a bíró, aki jól tudott románul is. Nem feleltek. Karjukon fejsze, vállukon puska. Kést is láttam a román legények kezében.
Egyiket ismertem is látásból. Kezdték kikergetni házaikból az embereket. Mindenki félt, mindenki ment oda, ahová parancsolták. A templom elé terelték a tárkányi népet. Megszólaltak a puskák. Lőttek mindenkire. Azt kiabálták, hogy egész tárkányt kiirtják. Nem tűrik tovább ezt a magyar fészket. Azóta is kínoz a belső vád, hogy elszaladtam, magukra hagytam őket. Másnap egy asszony jött ki a szőlőbe. Sokan bujkáltunk ott. Mondta, hogy Belényesről valamiféle román urak érkeztek és megparancsolták, nehogy több magyar halál essék Tárkányban. Így emlékezett vissza Gyulai Ferenc 1970-ben Kőrös-tárkányi mészárlásra, amiről a rendszerváltásig beszélni sem lehetett. A sors fintora, hogy Kőrös-tárkány és környéke még ma is magyar. A túlélők nem adták fel szülőföldjüket. Maradtak. Magyarország nehezen tudta elfogadni, amit vele tettek. A közbeszédet teljesen átitatta a revizionizmus a színháztól a képzőművészetig. A demokratikus elveket éneklő nyugati országok azonban csöndben maradtak, a magyar ügyet nem vizsgálták felül. A határon kívül rekedt magyarokkal szemben is sorozatos jogsértéseket nem ítélték el, azonban nakadtak néhányan, akik megértették a magyarok sérelmeit. Számos olyan politikus volt Franciaországban is, Nagy-Britanniában is, aki nagyon komoly kritikát fogalmazott meg a békeszerződéssel kapcsolatban. Declassé francia külügyminiszter a trianoni szerződés aláírása után azt mondta: egy nemzet sincs megalázva azzal, hogy legyőzték. Becstelenné válik azonban, ha nem tiltakozik, ha tönkretételéhez maga is hozzájárulását adja. Nem a vesztés a bukás, hanem a lemondás. Barnes brit miniszter meglepő vallomást tett. Elismerem, hogy a területi elosztások jó részéről nem voltak ismereteim. Egy angol médiamágnás, Lord Rotmer pedig kampányt indított hazájában, hogy a magyarok ügyét újra tárgyalják. Rotmer egy brit média mogul volt, aki a testvérével meghonosította Angliában a bulvársajtónak a fogalmát és a használatát. Ő 1927-ben Magyarországra látogatott, ahol miután felismerte a trianoni igazságtalanságokat, a Daily Mailben megjelentetett egy cikket Magyarországról, ahol lényegében azt írta le, hogy ahhoz, hogy egy újabb világháborút el lehessen kerülni, a határmenti területeket vissza kellene csatolni Magyarországhoz. Az egyik látványos eset az volt, amikor Lord Rotmer támogatásával két világháborús veteránpilóta, Endres György és Magyar Sándor átrepülték az Atlanti-óceánt Justice for Hungary nevű gépükkel. A két kontinens közötti távolságot rekordgyorsasággal tették meg. Persze voltak olyanok is, akik bosszúra vágytak. Egy kisebb magyar politikusokból álló csoport az Állami Térképészeti Intézetben 1000 frankosokat hamisított több mint egy éven keresztül, és az lett volna a cél, hogy egy magyar diplomata kivigye ezeket a bankokat Párizsba, és ott forgalomba hozzák, és ezáltal megdöntsék a francia gazdaságot. Erre azért nem került sor, mert nagyon szerencsétlen módon ez a magyar diplomata Hágában megállt, és tévedésből egy hamis bankót adott be a pénzváltóba, és azonnal lebukott, és ezt követően előzetes letartóztatás alá helyezték őket. De igazságtalanság ide vagy oda. Bethlen István miniszterelnök és Horthy Miklós kormányzó tudta, hogy nincs más hátra, mint előre. Gazdaságilag azonnal talpra kell állni, bármilyen nehéz is az. Sikerült egy új pénznemet bevezetni Magyarországon, ugye ez volt a pengő 1927-től. Bevezetik a Kandó Kálmán féle villamos mozdonyokat, aminek a hatására korszerűsítik a vasúti közlekedést, illetve ami még nagyon fontos, hogy a 20-as évek közepén már a legtöbb városban és községben megjelenik a villany. A gazdaság helyreállításának a mozgatórugója a könnyűipar lett. Budapest és környékén összpontosult, és ez mentette meg a magyar gazdaságot. Felülmúlta a világháború előtti szintet, ami önmagában egy elképesztő eredmény. Tehát Magyarország újra a saját lábán állt, és külföldön is egyre többen értették a magyar ügyet. De mire Európa észbe kapott volna a tragikus párizsi rendezés miatt, már késő volt. Jött Hitler, aki Németország háború utáni veszteségeiért akart revansot venni.
33-ra a gazdasági válság után a magyarokat nyugaton megint elfeledték. Adolf Hitler német érdekek mentén rajzolt át Európa térképét. Ennek hatására az ország visszakapott számos magyar laktaterületet, de ennek megvolt az ára. Magyarország a németek oldalán lépett be a második világháborúba, szép lassan elveszítve ezáltal az ország fölötti uralmát. Hát az első bécsi döntésben Magyarország visszakapta a Felvidéket és Kárpátalja egy részét, ami egy hatalmas szenzációnak számított. Viszont Hitler nem azért támogatta a revíziót, mert kedvelte volna a magyarokat, hanem egészen egyszerűen neki 38-ban az volt a célja, hogy Csehszlovákiát végleg meggyengítse. A második bécsi döntést követően Magyarország megpróbált függetlenedni a náci Németországtól, ezért Teleki Pálnak olyan szövetségesre volt szüksége, aki nem lépett be a második világháborúba, így semleges országnak számított. Létrejön egy magyar-jugoszláv meg nem támadási és örökbarátsági szerződés, viszont az elkövetkezendő hónapokban olyannyira felgyorsulnak a világháborús események, hogy Magyarország nem tudja tartani magát ehhez a szerződéshez, és Horthy Miklós megengedi Hitlernek, hogy Magyarországon keresztül bevonulhasson Jugoszláviába, és ezt Teleki Pál olyannyira nem tudja feldolgozni, hogy 1941. áprilisában véget vet az életének. Magyarország, Jugoszlávia, majd a Szovjetunió megtámadásával nem tudta tovább fenntartani hintapolitikáját. Horthy titokban próbált békét kötni a szövetségesekkel, ekkor azonban Németország megszállta az országot. 44. március 19-től Magyarország tényleges vezetője, Hitler teljhatalmúra Edmund Wessenmayer lett, meggátolva a magyar kiugrást. Az ország megismerte a náci terrort, és megkezdődött a magyar zsidók deportálása. Több mint 400 000-en kerültek a náci haláltáborokba. Miközben Magyarország még német megszállás alatt állt és harcolt a Szovjetunió ellen, mások már a háború utáni terveiket szövegették. Míg Horthy Miklós lebukik 44. októberében, tehát nem sikerül a magyar átállás, Románia itt aláírt egy egyezményt a szovjetekkel, aminek az volt az egyik pontja, hogy a második bécsi döntést semmisnek tekintik. Tehát lényegében itt már eldőlt az, hogy amennyiben Magyarország háborús vesztesként jön ki a második világháború végén, akkor automatikus, hogy Erdélyt visszacsatolják Romániához. 45-ben Németország kapitulált, Magyarország pedig ismét a vesztes oldalon találta magát. A második világháborút lezáró, szintén Párizsban tartott béketárgyalásokon visszaállították a trianoni határokat. Az új béke még tovább rontott a külhoni magyarok helyzetén. A trianoni szerződéssel ellentétben kisebbségvédelmi rendelkezéseket sem fogalmaztak meg, viszont újabb 3 falut kapott meg Csehszlovákia, és megkezdődtek a kitelepítések. 1946 és 48 között kölcsönös lakosságcsere címén közel 76 000 felvidéki magyar és 60 000 magyarországi szlovák cserélt otthont. Azonban még szlovák lakosság önként vándorolt át, a magyarokat kényszerítették a költözésre. Bolo to mimoriadne ťažké obdobie pre príslušníkov maďarskej menšiny, pretože boli považovaní za rozputávačov druhej svetovej vojny a kolaborantov s hitlerovským nacistickým Nemeckom. To znamená, že keď sa obnovilo Československo, tak jednoznačným zámerom bolo vyhnať ako nemeckú, tak aj maďarskú menšinu za hranice Československa. Ale na výmenu zo Slovenska, teda na územie Československa z Maďarska sa prihlasilo iba 90 000 Slovákov, čiže výmena tohoto počtu, toľko aj Maďarov bolo odsunutých, čiže vymenených za týchto Slovákov, neriešila problém, pretože maďarská menšina mala v tom období asi 500 000. Jugoszláviában pedig a második világháború következményeként rengeteg atrocitás érte a magyarságot. 1941. Horthyjeva Mađarska je kao saveznik Hitlerove Nemačke okupirala prostore Bačke i Baranje, Međimurje i Prekumurja, koje su naseljavali u velikoj meri Mađari. U toku mađarske vlasti od 1941. 1944. godine u više navrata
sprovođeni su masovni zločini nad srpskim i jevrejskim življem. Kao odmazda za te zločine došli su zločini komunističkih vlasti 1944. godine. Računa se da je negde do 10.000 Mađara stradalo u tim atrocitetima. Postojala je ideja da se kompletan mađarski živalj iseli iz Jugoslavije, kao što je učinio s Nemcima. Međutim, Mađare je spaslo to što je Mađarska uspostavljena posle Drugog svjetskog rata kao socijalistička država. Magyarország két vesztes világháború, Trianon, a magyar zsidók deportálása és a kitelepítések után még szovjet érdekszférába is került. A nyugat Sztálinra bízta a kisebbségek jogait. Ahogy korábban a németek, most a szovjetek vették át a hatalmat az úgynevezett keleti blokkországai fölött. Következett a kommunizmus 43 évig tartó sötétsége, ami alatt Trianonról vagy a határon kívül rekedt magyarokról még csak beszélni sem lehetett. Csehszlovákia, Románia és Magyarország egyaránt osztozott a kommunizmus kiépülésében, a mindennapi terrorban. Ausztria 55-re azonban ki tudta navigálni magát a szovjetek öleléséből, Jugoszlávia pedig különutas politikát folytatott. Egyre nőtt a szakadék kelet és nyugat közt, a határ pedig ismét magyarokat választott szét. Sokan voltak, akik azt hitték, el fog tűnni minden magyar, akik a határon kívülre rekedtek, de tévedtek. A második világháború utáni kommunista Romániában a magyarokban felcsillant a remény. Lényegében a kommunista hatalom úgy lép fel, hogy ő majd a magyarság számára kollektív jogokat biztosít. Az erdélyi magyarság hisz abban, hogy egy kommunista baloldali fordulatot véve megszabadulhat a román nacionalizmustól. Hát nem szabadul meg, mert továbbra is kisebbség marad. Amikor 89-ben sorra dőltek le a kommunizmus falai a nagyvilágban, Romániában magyarok és románok közösen mentek az utcára. A román diktátor Ceausescu titkos rendőrsége le akarta tartóztatni Tőkés László temesvári magyar lelkészt, ám a tömeg ellenállt, ami forradalomba csapott át. Ceausescut pár nappal később rögtön ítélő bíróság előtt többek közt népirtás vágyával kivégezték. A kommunizmus után igazából végre elérkezhet az igazi megbékélés ideje. Hát nem ez érkezett el. Az erdélyi magyarság soha nem látott mértékű fogyásnak van kitéve az elmúlt 30 évben. 1910-ben Erdélyben, Partiumban és a Bánátban 1,6 millió magyar élt, 2011-ben pedig már csak 1,2 millió. Színmagyar városok románosodtak el. Temesvár, Arad, Gyulafehérvár, Torda. Ha körbenézünk a világban, mindenki harcol a jogaiért. Erdélyben sincs ez másként. Van ott egy Ciprus nagyságú terület, amely szinte még ma is színmagyar. Ez Székelyföld. Az egy tömbben élő székelyek régóta azért küzdenek, hogy Székelyföld területi autonómiát kapjon, hogy önmaguk rendelkezhessenek jövőjükről, hogy ne tűnjenek el a térképről. Ám Bukarestben erről hallani sem akarnak. A Székelyföld Romániának tudatosan gazdaságilag hátrányos helyzetben hagyott régiója, ahol igazából a nagy probléma az, hogy nincs egy olyan jelentős város, hiszen Marosvásár is ma már román többségű, amely lényegében olyan központ tudna lenni, ami ugye gazdaságilag maga után tudná húzni az egész régiót. Ha meg is kapná az autonómiát, amit valószerűtlen, vagy szinte biztos, hogy nem kapja meg, hát akkor igazából gazdaságilag nem tudná magát fenntartani. Vagy csak nagyon-nagyon nagy erőfeszítések árán és nagyon komoly budapesti anyagi támogatás révén, amit a román állam nem fog elfogadni. A sok nemzetiségű Jugoszláviát a második világháború után partizánból lett diktátor Josip Broz Tito kormányozta. Ez idő alatt a nacionalizmus nem létező fogalom volt. Halála után azonban a nemzeti érzelmek gyorsan felszínre törtek. A véres délszláv háború pedig szétzúzta a trianoni határokat. Jugoszlávia a monarchia sorsára jutott. Demokracija ne može biti Jugoslavija. Niti jedna više nacionalna država koja je bila socijalistička nije opstala. Znači sve više nacionalne države, Sovjetski savez, Jugoslavija, Čehoslovačka su se raspale. Znači socijalistički totalitarni koncept, znači koji je postojao
Znači, ulaskom demokracije došlo je do dezintegracije. Ironikus módon a horvát függetlenségért folyó délszláv háború egyik első helyszíne egy színmagyar település, Kórógy volt. 91-ben szerb csapatok kezdték lőni a falut, amiért a templomgondok félreverte a harangot, mentve az embereket, feláldozva saját magát. Ekkor becsapódott egy szerb akna. Miután a szerbek elfoglalták a falut, a lakók csak 98-ban térhettek haza. A faluból nem sok maradt. Kártalanítást alig kaptak. Mégis sok magyar állt ki a horvát függetlenségért. Siguran sam da je znatan broj Mađara u odnosu na broj stanovnika ukupan bio aktivan na ratištu i ja sad točno ne znam ime, bilo je neki koji su zapravo smatraju herojima Domovinskog rata. Bár a horvátországi magyarság is fogyatkozik, mégis fontosnak tartják identitásuk megtartását. Građanska prava u Hrvatskoj dakle, postoji pogotovo na prostorima istočne Hrvatske oko Osijeka, znači, dakle, gdje postoje dakle, mađarske zajednice, mađarske udruge, znači, gdje to potpuno normalno funkcionira. A što se tiče znači, ove pitanja asimilacije, u velikim gradovima uvijek, velim, je to puno lakše izvesti, ali koliko je meni znano u Zagrebu je zapravo nakon osamostaljenja Hrvatske došlo do čitavog niza procesa koji su zapravo pokušali pojačati mađarsku zajednicu, čega nije bilo prije. Znači, dolazi do studija mađarskog jezika na Filozofskom fakultetu, koji nije postojao u vrijeme niti Kraljevine Jugoslavije, niti socijalističke Jugoslavije. Dolazi do na druge načine potpore organizációma civilnog društva. A Vajdaságban az elmúlt 20 évben évente mintegy 4000 fővel csökkent a magyarok száma. 3000-rel többen halnak meg, mint amennyien születnek. Ez lassan a magyar nyelvű oktatást veszélyezteti. Tendencije na prostoru Vojvodine koje dovode do odlivanja autohtonog življa, bez obzira ili mađarski, srpske ili drugih nacionalnosti, i stalnog useljavanja sa prostora centralne Srbije, sa prostora Bosne i Hercegovine, sa prostora Crne Gore drastično menjaju demografsku sliku u Vojvodini, što prosto dovodi do jednog znatnog jačanja srpskog elementa i jednog velikog slabljenja manjinskih zajednica, pa tako i Mađari dele sudbinu ostalih manjina, prosto uzimajući mađarske pasoše i odlazeći u Evropsku uniju da rade, ne samo Mađari, nego i pripadnici drugih nacionalnosti, smanjuju svoj broj ovde u Vojvodini. Ausztria, így az őrvidék is a hidegháború alatt szerencsés módon a nyugathoz tartozott, ennek köszönhetően dinamikusan fejlődött. Als ich ein Kind war, 1970er, 80er Jahre, und ich bin in Wien aufgewachsen, galt das Burgenland immer so als rückständig und arm und dass die Menschen keine Arbeit haben, was auch immer der Grund war, warum es sehr viele Burgenländer in Wien gegeben hat, die dort gearbeitet haben. Ich muss sagen, wenn ich heute ins Burgenland schaue, hat sich das komplett geändert. Man hat quasi aus einem Negativum ein Positivum gemacht. Burgenländer arbeiten überall, sie sind sehr stark in der Europäischen Union auch vertreten in den Institutionen, weil sie eben mehr Sprachen können. Auch heute können deutschsprachige Burgenländer vieles auf Ungarisch oder Kroatisch sagen und sie haben einfach aus einer Schwäche eine Stärke gemacht. Ahogy Jugoszlávia, úgy Csehszlovákia is a monarchia sorsára jutott. Előbb Kárpátalja lett Szovjetunió, majd 91-től Ukrajna része, 93-tól pedig Szlovákia mondta ki a függetlenségét Csehországtól. 100 évvel Trianon után Kárpátalján a legnehezebb magyarként az élet. A monarchia idején pezsgő szellemi élettel rendelkező vidék ma teljesen elszegényedett. Folyamatosak a nacionalista villongások, és a kelet-ukrajnai háború miatt magyarok százait sorozzák be. A fiatal Szlovákia választási és közigazgatási körzeteit etnikai elvek mentén húzta meg, hogy Székelyföldhöz hasonlóan a magyarság ne lehessen egységes. To znamená, že vieme, že časť politickej reprezentácie maďarskej menšiny by požadovala autonómiu
Ale samozrejme, že pre Slovákov, pre štátotvorný národ je to tak citlivá a nepriateľná otázka, že ako náhle sa táto otázka vznesie, tak prichádza protimaďarská reakcia a to zase má negatívny dopad na samotnú maďarskú menšinu. To znamená, že čo pozorujeme v poslednom období je, že maďarská politická reprezentácia veľmi opatrne narába s požiadavkou autonómie, respektíve čaká na nejakú vhodnejšiu príležitosť, ktorá ale momentálne ja teda nevidím nejakú perspektívu, že by sa tá situácia v mentalitách Slovákov zmenila, aby boli ochotní tolerovať na území Slovenska územnú autonómiu pre Maďarov. Ennek ellenére a magyarság próbálja megőrizni identitását a történelmi felvidéken is. Egyik legszebb példa a Dunaszerdahelyi futballklub, a DAC. 10 000-ek járnak minden héten a csapat meccseire, hogy elénekelhessék a magyar himnuszt. Ám ezt nemrég törvényben tiltották meg. Száz éve senki se hitte volna, hogy a Kárpát-medence legnagyobb nemzete még 2021-ben is a magyar lesz. Senki se hitte volna, hogy Magyarország talpra bír állni. De 43 év kommunizmus után Magyarország ismét a nyugathoz tartozik. 2004-ben az Európai Unió tagjaivá váltunk, ahogyan az összes szomszédos ország, Szerbia és Ukrajna kivételével, de remélhetőleg ők is hamarosan csatlakozhatnak. Magyarország Szlovákiával, Csehországgal és Lengyelországgal közösen megalapította a visegrádi együttműködést. Az úgynevezett V4-ek politikai erejüket összeadva képviselhetik magukat az Európai Unióban. 2020-ban, amikor az egész világon végig söpört a koronavírus, Magyarország képes volt összefogni szomszédaival, félretéve a sérelmeket. A visegrádi négyek a világon elsők közt támogatták egymást felszerelésekkel, de Magyarország Szerbiának is segített, ahogy az összes külhoni magyar közösségnek szerte a Kárpát-medencében. Nem könnyű egy ilyen 100 év után meglátni a szépet és jót. Még akkor sem, ha a trianoni határok az uniónak köszönhetően javarészt leomlottak. De a kis örömet is meg kell becsülni. Az unió területén a munkaerő, a gazdaság, a kultúra immáron szabadon áramolhat. 2010 óta pedig a világban élő összes magyar felveti a magyar állampolgárságot, Szlovákia és Ukrajna kivételével. Bár Igor Matovics, szlovák miniszterelnök a történelmi megbékélés jeleként Trianon 100. évfordulójának alkalmából közös megemlékezésre hívta a felvidéki magyarokat. Ilyen gesztus korábban még nem történt. A történelmi Magyarország a mi közös álmunk volt, mondta Matovics, hozzátéve, hogy Szlovákia talán eltörli a kettős állampolgárság tiltását. Talán. Nič nie je večné, ani Versailský mierový systém, ani Trianonská mierová zmluva, žiadna hranica na svete nikdy neplatila večne, pokiaľ to nebola geografická hranica na mori. A to znamená, že národné spoločenstvá musia byť veľmi obozretné a musia prevziať celú zodpovednosť, čo sa odohráva na ich území. A to platí ako pre maďarských politikov, tak aj pre slovenských politikov. Znamená, že ak Slováci chcú do budúcnosti zabrániť, aby bola ohrozená ich územná integrita, tak by sa mali správať aj ku svojim menšinám. A to neplatí iba voči maďarskej menšine, ale aj voči rusínskej a voči rómskej, ktorá v skutočnosti momentálne predstavuje o mnoho zložitejšiu a naliehavejšiu výzvu pre Slovákov ako Maďari. Szerbia nemrég bocsánatot kért a 45-ös mészárlás miatt, és eltörölte a helyi magyarok kollektív bűnösségét is. Bár Romániában efféle gesztusok nem történtek, minden év pünkösdjén Székelyföld szívében rendezik meg a csíksomlyói búcsút. Ez a vallási ünnep már a magyarság összetartozásának szimbólumává vált.
A trianoni békeszerződés nem garantálta Európa békéjét, nem hozta el a nyugalmat, csak ellentétet szült. Kelet-Európa alárendeltségét a nyugattal szemben. Az illúziók játékát a demokratikus elvekről. Idegen gyűlöletet, jogfosztást, tömeggyilkosságokat, még egy világháborút. Közel 100 évnek kellett eltelnie, hogy Közép-Európa népei megbékéljenek egymással, bár még ma is sok politikus uszít a magyarok ellen, hogy ezzel szavazatokat szerezzen. 2021-ben az Európai Unió területén még egy autonómiánk sincsen. Csak egy valamit tehetünk. Emlékezünk, hogy megmaradjunk. Mert mi maradunk. Látod a lobogót fönn, ahogy a világot járom. Ott vagy a rokonok közt, te vagy a lakat a számon. Amikor elakad, ahogy az emlékképek úsznak a tájon. Te vagy a mosoly a lányon, te vagy a keveredés. Csattan a folyó a gáton, te vagy a berepedés. Te vagy a hegek a háton, rólad hazug a kánon. Kibogozhatatlan erdő mélyén, te vagy az 1001 lábnyom. Utolsó nap a tavon, te vagy a telepi én, gyarsalok a betonon. Te vagy a füst a tüzemen, te vagy a fodor a vizemen. Tele van veled a fejem, és végül tele lett veled a füzetem. Te vagy a tekintetem a határon, kattan az ár, 5663. Kazamaták felett a várom, ötlet van raktáron. Érzem azamatát, az ízét minden gazdag tálon. Legyek a resztelt májon, levelek gyermekláncon. Te vagy a film, vetít a gép ezen a pasztelvásznon. Hozzád bújok vissza, és tőled kell fesztelmásznom. Te vagy a legszebb nyáron, a legszebb nyáron. Te vagy a legszebb nyáron, legszebb nyáron. A filmet támogatta a Nemzeti Kulturális Alap, az Agrárminisztérium,
A film a MÁV Zrt. Együttműködésével készült.